Na sziasztok, én Twitch vagyok, és ebben a videóban PvP-zni fogunk, lobby 2, 6-3-on. Igen, és ez az Ender Chest lenne eladó. És ki is viszek egy kardot belőle. Kit? Sarkany. 6 hógolyót kaptam csak. Hát mi ez a mai világ már? Ha így kimegyek én, meg hozok egy OP-t, vagy 3-at. Nem hozok OP-t. Speed 2 kéne. Szórakozok egyébként nagyon. Hány a videó? Na, kitextát lehívok. Ugye, potik. És 4 aranyalma. Majd el is dobálom valakire. Rébusz kapta meg. És remélem nem találkozunk össze senkivel, és meg szeretném mutatni, hol vannak az ilyen diacuccok, amikről tudok. Oh no! Azt hogy estem le? Hogy? Akkor mindegy. Speeden még van legalább. Elmegyünk gyémánt kardért, mert fogytán van. Egy kicsikét. És please kommentbe, hogy kell ebbe craftolni őket. Mert én nem próbálkoztam vele, nem is tudom, úgyhogy speedet most nem veszünk. Egyébként $30. A spannom meg 250, azt hiszem, vagy $290. Se tudom már mennyi pénzem van. És akkor azon a szigeten van ugye itt a Freedia card. De nekünk most nem kell annyira, csak 2 kellett pluszba. Spawn. Következő tárgy az a diasisak lenne. Ez a legegyszerűbb szerintem megszerezni. Ó, de jó, elfogyott a speedem. Csak most van 10 000-em. Úgy emlékszem, $30,000 volt. Itt estem le, őt megölöm. Ó, nincs kajám. Őt úgy néz ki, nem ölöm. Igen, és ott lenne a diasisak. Nem tudom hány dollár volt. Itt a diasisak. Most eszünk. És ugye itt a diasisak akkor. Mehetünk is tovább, nem tudom hova. Ó, tőle el kéne menni most szerintem, mert videózok. És nem szeretnék most ilyen PvP-zni, hanem bemutatni, hol vannak a tárgyak. Igen, vissza kéne ugrálni a spawnra, potikér. Valaki ott van az Eiffel tetején. Mindegy is. 3x3 elég lesz, meg a speed 2. Na. Gyorsaság 2, ugye? Egyébként csak 6 kell hozzá, 6 nagy ugrás. Ott jön. És én ezt Cukorszigetnek szoktam hívni, nem tudom, hogy hívjátok. Tehát, pont jöntek oda. Őket megkerüljük, mondom. Azt megölnek, ezt nem hiszem el már. De újraéledés. Mi volt ez? Mindegy, akkor azzal nem kísérletezünk inkább.
de ott van fent a cukorszigeten át a diamelvért, és ott lehet is enchantolni rá Véd 2-t. Azért van annyi Véd 2-esem. Véd 2-es diamelvért, de már egyszerre csináltam sokat. Én csak egyszer tudtam oda feljutni. Ment kétszer, amikor felfedeztem egyszer. És innen is putolni kéne. Már 5 perc megy a videó is, kb. Csak egy dolgot mutattam be. Ott a speed, ez 2 dolog, oké. Nagyon el vagyok. Az már 3 dolog. És szerintem ez ugyan unalmas lesz. Lesz egy olyan Skype PvP-s videóm, ahol ölni fogunk embereket, és nem csak futkocskálni itt. És még egy hit extra kéne, le tudnám hívni. És ott az aranykard egyébként. Az egyik haverom felfedezett egy olyan bugot, hogyha aranykarddal a kezében leugrik, vagy megölik, akkor halottan lesz, és úgy fog járkálni a világba. Ilyen elfekve pirosan, tudjátok. Nagyon menő bug. Kéne ajánlani. Úgy nézem. És csirke. És még diakart kéne nekünk ebben a részben. És ha adtok mentőt, akkor nagyon szépen megköszönöm, és bemondom a neveteket videóba. Lehet, hogy Facebook oldalt is fogok csinálni. Tibi Channel néven. Megyek speedért. Speed poti kellene. Mert én szeretek speedezni. Ott van bent egy gyerek, gondolom diakardos. Úgyhogy meg PvP-zünk vele. Téper, hit, tank. Láthattok most egy kis akciót is legalább. Hát nézzük, milyen szettje van. Akkor elszpannolt. Nem már. Benne lehetett volna a videóban a gyerek. És ha itt látjátok a tablistán neveteket, akkor írjatok, és most állítsátok le a videót. Most. 3, 2, 1. Mert aki leállítja, az látja a nevét, akkor lehet. Mert én 6-3-on játszok mindig, ugye. És itt már nincs semmi érdekes, úgyhogy spawnolok. Igen, már 8 percnél vagyunk. És megmutatom, hol kell venni botikat itt. Itt nem lehet, mindegy. Na akkor. Én Tibi Channel voltam. Egy kit tank van. Sziasztok!